Ez a mai nap masszívan munkanélkülieknek és a tisztelendő munkavállalóknak is, mivel 2 okost megrendelték a Temuról, és csak félig érkezett meg. Azonban mielőtt belevágnánk, szeretném leszögezni, hogy ennek a videónak csupán az én szubjektív véleményem kifejezése a célja. A videóban az érintett Mr. Lovag personáját, vagyis az interneten kialakított karakterét fogom kritizálni, és nem azt, hogy a való életben hogyan viselkedik. A videón kívül ugyanis simán lehet, hogy egy teljesen jó arc. Hol a nyakad? Anyádba, seggébe feldugva. A streamelés egy olyan műfaj, amelyben közismert személyek a köréjük épült közösséggel kommunikálhatnak, miközben egy élőadás keretein belül számos különböző tevékenységet végezhetnek. Az univerzum születése óta azonban voltak olyan streamerek is, akik az elfogadható és a nem elfogadható szórakoztatás közötti határokat feszegették. Ezekre a határokra majd később visszatérünk. Egy streamer gyakran úgy válik felkapottá, hogy rendszeresen vannak vicces vagy egyedi pillanatai, amelyekből klippek születnek. Ha egy klipp elég jó, akkor virálissá válhat, és az adott streamer egyik pillanatról a másikra berobbanhat a köztudatba. Ebből született meg a clipfarming, aminek az a lényege, hogy a streamer tudatosan olyan helyzeteket és pillanatokat kreál, amelyekből könnyen készülhetnek virális klippek. És van egy bizonyos kulturális ikon, aki ehhez olyan szinten ért, hogy egyesek már csak úgy hívják, hogy a magyar iShowSpeed. Mr. Lovag gyakrabban panaszkodott a chatjére és közösségére, hogy mennyire toxikusak és mennyire nem helyénvaló a viselkedés. Leülök a chatemmel, és elbeszélgetek velük normálisan. Egyetlen 1 órát kértem volna, ahol normálisan le tudok ülni a chatemmel. És nem olyanokat írnak be, hogy csíp a lyukam. De valamikor csak azt akarom, hogy leüljek, és egy normális conversation-t folytassak a kibaszott chatemmel 1 órán keresztül. Kedves Lovag, ahhoz, hogy a chateddel értelmesen tudj beszélgetni, nem kell más, mint te. Ha normálisan szeretnél beszélgetni velük, egyszerűen a szemeddel kell megszűrnöd azokat az üzeneteket, amiket fel szeretnél olvasni. That's it, my name. Mindenhol vannak ünneprontó emberek. Neked egyszerűen másra kellene fektetned a fókuszt. Ami engem azonban meglep, hogy te tudatosan indítottál egy olyan sajátos perszónával rendelkező csatornát, ami gyakorlatilag minden, csak nem egy normális beszélgetés a chattel. A tartalmaid alapja a pörgés, a túljátszás és az, hogy úgy viselkedsz, mint egy felnőtt gyerek. Van egy mondás, amely szerint a streamer közössége az alkotót tükrözi. Ha ezt még nem tudtad volna, akkor sajnálom, de úgy látom, hogy ezt a leckét kemény úton kellett megtanulnod. Amilyen szinten te kelted a gyűlöletet egyes csetelőkkel szemben, engem az lep meg, hogy a cseted nem volt ennél durvább. Vedd ki a mikrofont a szádból, és menni fog a beszéd, te kopasz. Noel 552663 páros lábbal foglak kirúgdosni az egész családfáddal együtt ebből a streamből, és soha a büdös kurva életben nem fogod ide visszatenni a lábad, majd ha még visszaismered tenni a lábad, megfogom, és lefoglak így a faszomba folyta. Van valami hasonlóság MC is köztem között? Gerinek köszönöm szépen! Dehogy, semmi hasonlóság nincsen MC és köztet között. Legyen már Tinder bro, hogyha baszni akarsz, akkor pusztulj innen erről a streamről, mert ez nem a baszásról szól ez a stream, meg az, hogy nőzünk, meg az, hogy izéságeket, meg csöcsöket nézünk, meg az, hogy meg akarunk baszni mindenkit, meg az, hogy nyáladzunk a nőkre, meg az, hogy bacni akarunk. Hogyha azt akarsz, Tindert akarsz látni, akkor takarodj innen a picsába, mert most ez egy jó ideig. Hát, amúgy lehet, hogy nem lesz. Szóval miután csináltál 2 tinderes videót, amelyben a nőkről kifejezetten lekezelően beszélsz és szexualizálod őket, egy fiatal, gyerekekből álló közönség előtt még neked áll feljebb? Dick! Abszolút kannás néni. Kannás néni. Mindenki jobbra, aranyélet van! Úszok a rengetegbe! Még ezek után te vagy az, aki egy fiatal nézőre ráordít, csak azért, mert szeretne több agyon szexualizált tartalmat látni tőled. Szóval visszatérve a panaszodra, mielőtt a csetedet szidnád, akik téged szeretettel néznek, gondolj bele, hogy miattad viselkednek úgy, ahogy, és nem azért, mert hogy ők elvileg retardáltak. Kopasz geci! Te fogyatékos Danika! Itt van Danika, retardált, 2 éves kiskorába fejére ejtették. Nyugalom Lovag, ez még csak a kezdet. Amellett, hogy gyakran veszel olyan személyesen üzeneteket, amiket literális gyerekek küldtek be a chatedre, majd szarrá szidod őket, még van itt egy dolog. Javaslom a hangerő letekerését, mivel ez a klip, amit most mutatni fogok, durvább, mint amikor NGT Noelt beszkemmelték egy Cyber Mike-rémmel. Csúnya vagyok, chopt vagyok, bloated vagyok, pattanásos vagyok, kopaszodok, bazd meg! És így kellenék valakinek! Először magamat fogom összeszedni, lemenni edzőterembe, oda tenni magam, normálisan megoldani a kajámat,
főzni egészséges ételt, nem a mekit zabálni, nem a nutellát két pofára zabálni! Így vagyok valakinek a példaképe. 120 kg-ot nem bírtam kinyomni fekve. Konkrétan egy büdös csicska lettem. Mielőtt bármit is mondanék, leszögezném, hogy nem vagyok meleg. Az igazság az, hogy lovag egy átlag feletti fizikummal rendelkezik, amit a nézői is tudnak. Most gondoljunk bele egy fiatalabb néző szemszögébe. Ha mondjuk 11-12 évesen azt látod, hogy a kedvenc streamered, aki jobban néz ki, mint a legtöbb ember, akit valaha láttál a való életben, azt mondja magáról, hogy csopped, vagyis csúnya, te hogyan reagálnál? Ez szerintem egyáltalán nem egy egészséges gondolkodásmód. Szerinted milyen testideált fognak maguk elé állítani a fiatal nézőid, ha te azt mondod magadról, hogy csúnya vagy? Könnyen lehet, hogy ezután azt fogja gondolni, hogy ha lovag csúnya, akkor én mi vagyok? És az, hogy azt közvetíted, hogy aki nem bír 120 kilót kinyomni, az egy büdös csicska és nem ér semmit egy nő szemében, na számomra ez gyújtotta fel az egész gyufás dobozt. Nekem például van egy olyan ismerősöm, aki csak 70 kiló és nem bír 80 kilót kinyomni. Mégis van párja és teljesen boldog életet él. És egyébként is, 120 kilóval fekve nyomni kurvára nem egy alapelvárás. Már az is teljesítmény, ha valaki a saját testsúlyát ki tudja nyomni, de egyeseknek a 120 kiló ennek a duplája. Én a helyedben nem ahhoz kötném a példaértékedet, hogy mennyi kilót tudsz kinyomni, hanem ahhoz, hogy milyen irreális elvárásokat fektetsz le a nézőid tudatalatti gondolkodásában. Bezzeg régebben, ha Chris Advice-hoz beírtad volna, hogy sikerült kinyomnod 50 kilót, már üdvözölt volna téged a békeszigetén. Személy szerint az elfogadható szórakoztatást úgy definiálnám, hogy lehet cringe, lehet trash, vagy akár egy kis ordibálás is. Literálisan hangosabban, mint Hunter. Azonban lovag párszor átlépte az elfogadható szórakoztatás határait. Az első pont az lenne, hogy egy irreális testideált mutatott be a nézőinek. A másodikban meg annyira szarrá szidja a chatjét, mintha frissen importálta volna őket Afrikából, és azt tehetne velük, amit szeretne. A harmadik és egyben számomra a legundorítóbb pont a szexualizálás. Személyesen látok potenciált abban, hogy Mr. Lovag javítson ezeken a dolgokon, de a nap végén azt csinál, amit akar. Legalább lesz miből nézettséget farmolnom. Én itt büdös csicska embereknek nem akarok streamelni, ezt most full komolyan mondom, akik lustulnak, leszarják az életüket. Nem teszik meg saját magukért azt, hogy odafigyelnek a testükre, legalább sportolnak, és valamit tesznek. Ez takarodjon innen a faszomba csetemről, engem nem érdekel tényleg. Nem szívesen dolgozok, szívesebben dolgozok, munka nélküli vagyok.